Vén faun dala. Pogányok üdve, érlelő nyár, nyüzsgő világ, por és salak. Én bús faun, karom kitárom és áldalak, megáldalak. Sugáros útjait bejárom, ha sugár nincsen is velem, én vagyok a legvígabb koldus, aki dalol az útfelen. Pán ébred e fáradt világra, egy új világ reszketve készül. Egy új világ karját kitárja, s mi meghalunk az öleléstől. Jön új világ, jön a szilajság, jön a gyönyörök új világa. Örök nyara lesz majd a vérnek, s júniusnak örök virága. Ó, szent pogányság, jövel már, várnak a bénák és az épek. Én legjobban. Ki nem tudom, csak hiszem azt, hogy szép az élet.